Sziasztok, így egy hónap után mindenkit nagy szeretettel köszöntök. Már folyosan találkoztunk, és nekem feltűnt, hogy folytatok, de hát nem akarom befolyásolni az eredményeket, úgyhogy kezdjük inkább a hölgyel. Mi a helyzet? Nálam 1 kiló nem kell. 1 kiló csak? Miért tűnik ez nekem többnek? Végülis a ruháimon veszem észre, hogy egy farmanadrágom, ami kicsit szűkebb volt, az most ilyen lazán följön. Kilóban nem tudom, hogy miért. Valószínűleg mondta a dietetikus, aki felhívott, hogy sok folyadékot kellene igyak. Hát ez nekem nem megy egy másfél liternél. Az kevés. De mondjuk, ha a ruháid bővebbek, te meg csak 1 kilót fogytál, az lehet, hogy izom átrendeződés, ugyanis tulajdonképpen egy a tízes a szorzó az izom és a zsír között. Tehát az izom 10-szer sűrűbb, mint a zsírszövet. Tehát, hogyha mondjuk tornázgattál, és fölkapsz 1 kiló izmot, akkor teljesen más arányba el tudsz tudni. Úgyhogy összemegy a térfogat, mégis tudsz, tehát mégis kevesebb a súlycsökkenés. Mert átrendeződsz igazából. Már folyosan észrevettem, hogy arcról is mentél, meg ruháról is. Na hát hány kiló ment le? 7 kiló? Mert 20 voltam, az meg 13. Hát azt is lefogytad, amit ő nem, nem? Hát, ebbél, nyugodt elhozhatnátok egymás között. Mennyire szenvedtél meg érte? Tehát hogy látod azt, hogy semmennyire nem szenvedtél? Aha. Tehát nem volt olyan, hogy valami nagyon kívántál volna, le kellett mondani, könyvbe lábolt a szemed? Nem. Nem? Hát volt mindig kaja, aztán... Minden volt? Csak tudom, az ember többet enni, de elég volt. Hát nagyon jó úton haladt. És mi volt a mozgás? Hát a kerékpározás volt. És most, hogy így lefogytad ezt a 7 kilót, így nem érzed magad esetleg fittebbnek vagy frissebbnek? Hát sokkal ugye? Most is jobb. Nem, mert látszik rajta, csak ez... Igen. Hát az inzulin szinte nem is szúrom. Mert állandóan ellenőrzem, hogyha úgy áll, akkor nem adok esetet. Amikor indultunk, akkor ott tartottunk, hogy napi 3-szor plusz éjszaka adtál inzulint, a vércukorszintedet ugye, hogy tudjad kordában tartani. Mennyi volt a vércukorszinted inzulinnal? Hát éjgyomra 8. Éjhomra volt 8, és terhelésre, amikor beadtad, akkor... 14. Vagyis, hogyha kajáltam, akkor 14. Ebéd után 14. Aha, szuper, és most azt mondod nekem, hogy egy hónapja ugye update-ezel, veszed a termékeimet, és most nem kell adnod inzulint. Hát nagyon ritkán adok. Mik most az értékeid inzulin nélkül? Hát 7 alatt, amikor 5-8, 6-2. Az már szuper érték. Még 7 alatt nem adok be. És terhelésen mennyire szokott fölvenni étkezés után? Akkor sem megy föl, 8-ig sem megy föl. 8-ig sem, 14 helyett. Na ezt mondtam neked, hogy az összetevőkben ugye kerüljük a finomított szénhidrátokat, és ami nagyon fontos, hogy a termékeink azok nem csupán szénhidrát csökkentettek, hanem mi ügyelünk arra is, hogy a glikémiás indexe alacsony legyen, hogy mennyire megy fel a vércukorszint, és ezt magyarázom mindenkinek, hogy ez a legfontosabb a dologban. Nem elég lecsökkenteni a szénhidrátot, mert ugye tele van a világ szénhidrát csökkentett termékkel, leveszik a cukrot 30%-os, elég, hogy szénhidrát csökkentett, ugyanúgy cukrozott a termék. Tehát nagyon fontos számomra az, hogy a hatása, a terhelő hatása ne okozzon komoly inzulin választ. És ezért indulnak el a kilók, ezért érzed magad frissnek, de a legfontosabb az, hogy tulajdonképpen mondhatjuk azt, hogy egy hónap alatt már majdnem gyógyult értékeid vannak a 2-es típusú diabétesz tekintetében, gyógyszer nélkül. Ez nagyon komoly dolog. Ez nagyon komoly dolog. Egyébként vannak olyan klinikai vizsgálatok, hogy ilyen alacsony szénettartalmú, alacsony glikémiás indexű diétával, nem csak az update, bármely más, egy hét alatt képesek voltak meggyógyítani cukorbetegeket. Egy hét alatt. 40 év felett egy csomó olyan veszély van túlsúlya, a magas inzulin szinttel, ami a ráknak a melegágya, a prostataráktól kezdve a hasnyálmirigy rákig egyébként, a gyomorrákig, a bélrendszeri rákos daganatokig. Tehát képzeljétek el, hogy azok, akik inzulinosak, azok, akik magas testsúlyra rendelkeznek és magas vércukorszinttel, azok 400%-kal kapnak gyakorta rákot, mint akik nem. Ez egy nagyon fontos mutatószám, senki nem mondja el. És mi az első üzenet a rák kezelésére? Ne egyen cukrot.
ez első legfontosabb üzenet. Oké, persze, kemoterápia, meg sugárkezés, sok minden van mellette, de ez a legfontosabb az, hogy ezzel foglalkozzunk. Jó, úgyhogy gratulálok, én azt mondom, hogy ezt a tempót, ha még nem tartod, akkor is elég egy havi 4-5 kilóval tovább menni, és ez teljesen szuper. Számodra meg akkor most el kell kezdeni a sportot, akkor most már végre növelni. Jó, hogy ne csak egy kiló menjen, hanem 3-4 szépen így fokozatosan. Jó? Gratulálok! És neked is szívesen nézzük oda is egyet, jó? Igen, először.